Sziasztok, Nandi vagyok, itt van velünk Misi. Hello! Itt van Ábel. Hello! Misi pisztolyával. Na, akkor kezdjük is a videót. Mivel fogunk öntörni? Most favágással fogom kezdeni. Misi fogja a kamerát majd. Misi, betennéd azokat a fákat oda a kemencéhez. A papa csinálta. Tök menő, nem? Gyilkos fegyver. Itt van a nyers. Itt van a Mondom vele, hogy mit láttunk még tegnap. Az egy tüskés fekete hegyű, ami bábozódni készül. Na, Remélem akkor átszódott. folytassuk a... Misi fog meg a kamerát. Nem már, én is szeretnék fájni. Én kezdem, megbeszéltem. Ábel. Misi, a másképpen Tudod, hogy 1 perc volt a bemutatkozás? Na. Már nem tudjuk megtalálni a fát. Passzívas. Te van itt fa. Elég. Figyelem. Az igen. Az igen. Az igen. Tényleg azt nem mondtuk, hogy a mamáiknál vagyunk. Igen, a mamáiknál vagyunk, ott vannak a csirkék meg ott van egy hely, ott van egy De nem gyerek, a lepedő alatt vannak a csirkék. Ott De meg van egy másik telep, ahol Csirkék lepedő alatt megfogadnak. Nem lepedő alatt. lelepedő. Fólia a hülyeség alatt. Azt nem tudok. Mert éppen a mamáik Nándi, hány percnél fogok én fát vágni? beszél. Hát amikor én végeztem. Csodálatos. Majd Csúnyát mutattál? Nem, ezt mutattam. a És ez miért nem... Engem miért nem videózol? Hát mert te nem vagy érdekes. Én érdekes, nem? Enyém az egész csatorna. Bom. Miért? Ha téged videóznak, akkor nem látszódik, mit vágsz. De azt is hogyan vágok. 5 percnél jöhetek én? Ezt vágsz szét, Nándi, az jó erős fasz. az. Majd később. Akkor térjünk is át a kötőlésre. Gyere, Misi. Hozd a követ. Hozzák a piszót. Igen. Nándi, kell valami szemüveg is. Nem kell. Mi? Videóz úgy, hogy ne repüljön a szemedbe se. Oké, akkor előttem lesz. Hangos lesz? Ott a tyúk. Videóz. Figyeljem! Lehet, hogy mellé csapok. Oh. Lol. Jöjj. Nándi, ne úgy csapd! Nézd, így! Így tudom, így. Igen, úgy. Bum, Hát az meg is volt. bum. Ó, Még egy. Misi, majd eljön a fejed. Hello, hello. Béna. Na. Na, megyek. Kalapása mellé. Tudod, hogy amúgy az a beton törnek? Tényleg. Amúgy annak van súlya, olyan 2 kilós. Most eljön az én időm végre. És mellé ütöttem, tisztára. Nem tisztára volt. Szerintem azzal ne játszunk, vágjunk fát. Mert ha ráütünk a lábunkra, az nem túl jó ez. Jó, most én vágok fát. De nem áll. Még engem. Akkor ne törjünk. Mert ha rácsináljuk a lábunkra, az nem valami jó érzés. Na. Most én videózok, Misi vágja a fát. Menjen egy kis fájra. Így van. Jó. Ott legfeljebb, ha kell, akkor. Na vágjad.
Jaj, megijedtem. Hú, majdnem széttörte egész. Szép. Ha is. megijed, Ezt eltöröd. akkor mi lesz? Gratulálok. Kapsz egy egyest. Hú, ezt eltörted. Igen, nem nagy szám, én is elkezdtem már. Igen. Észrevehetőleg. Szing, ez lábeli. Csak. Dum. Hú, ezt sem faragták valami gyenge fából. Bum. Eltört? Aha, eltört, csak szél repült. Isteni csapás. Jó, Misi. És engem megbombázol? Na most megkapod, hülye gyerek. Kamerát figyelj. Kell még fa. Ó, az jó lesz. Múltkor a facis videó azért lett olyan egy sík, mert így állítottuk. Nem tudom azt, hogy belegeztem. Nagyon sokszor le kellett videóznunk. Igen, Párszor ki is kapcsoltuk véletlenül. igen. Mert ilyen kicsi a gép, és van egy külön kikapcsoló A videóimat meg elrontom mindig. Aj! Pont mellé ütött. Gyönyörű videóm volt a barátommal. Csak az a baj, hogy meghaltam el. Egyszer találtam Nem aranypáncélt. széttörtem, letörtem. Nem tudom mit. Ezt nem lehet széttörni. Na most. Ez kemény. Ne! Még egy isteni csapás. Beleülök a térbe. Hashtag jó! Ne! Egy mini műre. Dur. Áú! Találsz. Csinálj már egy ilyen májgat. Kösz. Azt utána elmegyek, még fáj, mert ez így kevés. Nem, én is ennyit vettem. Szerezd meg majd meg annak a követ. Akkor hozok fát. Inkább menj el követ vágni már. Ja, követ is. Az is kell. Első szétszedett mi ki. nem csinálunk követ. Miért? Akkor ennyi a videó. Ne! Akkor ennyi a munkázós rész. Hajrá! Sziasztok! Nincs vége. Igen. Akkor Sziasztok! Jó videót fogok csinálni. Te kinek a dumáját mondod, J-David? Még vágok egy picit. Akkor nem lesz benne a videóban. Banya! Iránya, banya! Csak ez a baj, nincs banya. Egy iPhone 6, 7, 5. iPhone. Nem írja ki. Ó, kidobnak ki egy ilyen iPhone-t a kukába, ott van, hogy X-es kuka. Nandi, Igen. Nandi, ez aberrese. Ez meg át majdnem rám. Jó, Nandi. Ez nagyon vastag. Leszarom. Mi a? Azt hittem már, hogy ez a fa. Menj a helyet. Gyere. Gyere, cuki kutyus. A szomszédban. Gyere. Bongócska. Most már te is benne vagy a videóban. De ne gyere át többet. Menjél haza. Átmentek. Gyere. Gyere, Bongó. Gyere, Bongó. Gyere. Gyere. Oké. Remélem nem már. Úgy volna. Szia, Bongó. Gyere, Bongóko. Gyere, jó kicsit. És elmegy a tyúk. Gyere, Bongó.
Sziasztok, ennyi is lett volna a videó. Bye.